Sziasztok, jó reggelt kívánok mindenkinek! A mai témánk a Kamado típusú sütők használata, illetve a Kamado Bono márka bemutatása. Ugye sok évnyi barbecuezás után tényleg rengeteg típusú eszközt kipróbáltunk az évek folyamán. És konklúzióként oda jutottunk, ha valaki otthonra szeretne egyetlen egy univerzális sütőt, amivel mindent meg szeretne oldani, akkor a Kamadónál jobb választást nem nagyon tudunk, hiszen olyan, mint egy igazi öttusázó, legalább 5 számban lehet benne maradandót alkotni, alapvető a grillezés, hiszen ez mindenek előtt egy grillkemence, aztán a kemence funkció, raguk, levesek, edényben történő sütéshez és főzéshez. A harmadik a low and slow amerikai stílusú barbecue, a füstönsütés lassú tűzön, és mindenképpen alkalmas még nyárson sütésre is, és végül, de nem utolsó sorban, kenyerek és pizzák készítésére is, és mindegyikből igyekszünk egy kicsit ma villantani. Ugye öttusázó hasonlat, kétféleképpen pozícionálnak általában sütőket, az egyik a specialista sütő, és a másik az univerzális. A Kamadók esetében tipikusan az univerzális a főígéret, hogy nagyon sok mindenre tudod használni. Hát öttusázó ugye nem nyer úszó OB-t, ettől függetlenül azt kell, hogy mondjam, hogy a legtöbb felsorolt funkcióban nagyon jól lehet őket használni. Ugye jelenleg a magyar piacon, meg általában európai piacokon legalább 15-20 féle különböző Kamado márka versenyez egymással, és mindig kérdezik a vásárlók, az érdeklődők, hogy mégis mondjuk már meg, hogy mi a különbség, miért van ekkora spektrumú kínálat, árban, szintén miért ennyire széles a skála. Ugye ezt nagyon részletesen is lehet elemezni, igazából 3 dolgot említenék meg, ami nagyon fontos. Az első az a kerámia anyaga és vastagsága, a kettes a különféle termékrészletek, hogyan nyílik a sütőnek az ajtaja, milyen a zsanér, milyen a szigetelése, milyen a szellőző rendszere, és a harmadik, ami szintén nagyon fontos, hogy a márkának milyen múltja van, és igazából mennyire stabil lehet mondjuk egy kiegészítők, alkatrészellátás. Ez a 3, amit érdemes megfontolni, és nem akarjuk túlzottan reklámozni, de ez a Kamado Bonoval nagyon meg vagyunk elégedve. Úgy vélem, hogy árérték arányban egészen kiváló termékről van szó, illetve sütőtípusról, illetve nagyon magas az alapfelszereltség. Tehát nem kell moduláris módon mindenféle dolgot összeválogatni hozzá, már az alapcsomagban egy szinte teljes értékű eszköz kerül a felhasználóhoz. Talán csak az öntött vas termékek azok, amit így külön kell megvásárolni, de az intelligens rácsrendszer, az indirekt sütőkő, az állvány, az oldalpócok, ezek mind alaptartozékok. Mert ez a sütő itt, ez a média modell, ennek 43 cm a rács átmérője, és ezen egy igazi specialitást készítünk, sertés első csülök, kicsontozva, lebőrözve, és az úgynevezett smoke and confit technika, ami újabban, texasi berkekben is előszeretettel alkalmazzák. Hát van egy ilyen New Generation, New Wave Barbecue Texasban is, és ott marhanyakkal végzik ezt, tehát hogy x óráig ugye füstön sütik lassan, és utána pedig marhazsírral teljesen elfedve megkonfitálják. Ugyanezt tesszük mi, kipróbáltuk mindenféle hússal, és ami a legjobban tetszett, amit a legkülönlegesebbnek ítéltünk meg, az a sertés első csülök, ami még a smoking szakaszban van, tehát gyakorlatilag most barbecue technikával 110-115 fokon lassan sütjük, és egy bizonyos ponton pedig vasedénybe tesszük, mangalica teljesen ellepve, és konfitálni is fogjuk. És akkor itt vannak a kis első csülkök, körülbelül a 3. órában járnak ebben a barbecue szakaszban, és olyan 5 óra után tesszük át őket a zsírba, nagyon szépen alakulnak, nagyon szép, finom bark kezd mutatkozni a hús felületén. Ez egy Grande Limited, tehát a legnagyobb modell, 56 cm-es rácsátmérővel. Ez már egy kifejezetten méretes kemencének számít, amit készítünk benne, ez egy aktuális kedvencünk. Itt a Kamado, a kemence jelleget próbáljuk benne domborítani,
Itt kis cserépedényekben egyszemélyes levesek készülnek, tehát egy edény, egy vendégé vagy fogyasztóé, és ebben most már 10. órája készül a bárány lapocka és marhaszegy húsleves. Következő modellünk ez a Grande, ami így a barbecue méretvilágában a large-nak felel meg, 49 cm-es rács átmérővel, és ami itt készül, ez egy Greater Omaha amerikai marhaszegy, és már nagyon szép előre haladott állapotban van, összesen körülbelül 10,5 órát sül egyébként, amíg elkészül, és most már 7,5 óránál járunk, nem sokára következik a csomagolás. Ez a modell pedig a Minimo, 34 cm-es rácsátmérővel, igazából ez egy asztali small készülék, nagyon masszív, kicsit ilyen hosszúkásabb is, ebben még nincsen semmi, ebben egy nyársonsütési technikát fogunk megmutatni később, és akkor 1-2 óra múlva kerül bevetésre. Itt mindhárom sütő indirekt setupban van, azaz lassú sütésre, kíméletes sütésre vannak beállítva. Ez azt jelenti, hogy a rácsrendszerben az indirekt sütőkő alul van, és fölötte van a rács. Mi mindig teszünk egy kis tálcát, egy kis alutálcát az indirekt sütőkőre, pusztán azért, hogy felfogja a zsírt. Ennek van egy kicsi deflektor hatása is, de nem temperáló hatású, hiszen a kamadóba nem kell víz, nem kell vizesedény, maga a kamadós közeg már annyira, tehát relatíve nedves közeget ad, hogy felesleges az extra vizesedény, csak a zsírfogás miatt vannak benne ezek az alutálcák kevés vízzel, hiszen sokan használják anélkül is, de nem igazán kedvelem, amikor a zsír így ráég az indirekt sütőkőre, annak azért van egy erős éget szaga, ami az ízprofilra is negatív hatással lehet,
És még egy nüansznyi dolog, hogyha megnézzük, ugye ott van az indirekt sütőkő, fölött az alutálca, és még egy nüansznyi dolog, erre újabban szoktunk rá, hogy nem az eredeti rácsra kerülnek a húsok, hanem van egy sűrű, szövésű, rozsdamentes rács, ami egy kicsit magasabban van, mint az eredeti gyári rács, és igazából ez tényleg csak egy nüansz, de kicsit szebben sülnek így a húsok, tehát igazából ezt is ajánlanám. Ugyanígy van a szegy esetében is, hogyha megnézzük. Az indirekt sütőkőre tettünk egy alutálcát, ugye a szegyből rengeteg zsír sül ki, tehát nagyon fontos, hogy az a zsír ott összegyűjjön, és a gyári rácsra tettünk egy nagyobb rozsdamentes, sűrű szövésű rácsot. Egyébként reggel ez még faltól falig ért, azért a szegy elég össze tud sülni, tudjuk, hogy ott 50% körül van a súlyveszteség, de egy kicsit szebben sül ezen a rácson, ez egy kis technikai részlet. És a legnagyobb sütőnél, a Limitednél pedig azt figyeltük meg, hogy dupla deflektorra van szükség, azért nagyon nagy terület, nagyon nagy tömegű a faszén alatta, könnyen túl tud menni, és ezt úgy lehet a barbecuehoz is, meg ehhez a kemencés üzemmódhoz is megoldani, hogy alul van a gyári sütőkő, fölötte egy kis légréssel egy kisebb pizzakő, és magára a gyári rácsra tesszük a nagyobb pizzakövet, ez a gyári pizzaköve ennek a Limited modellnek. Egyébként itt elférne 10 leves is, tehát ez egy nagy kapacitású sütő, de ezzel a dupla deflektorral érjük azt el, barbecue-nál is, hogy kíméletesen, szépen, egyenletesen ketyegjen 10-12 órán át a gép. Az első étel, amit ma kitálalunk, ez úgy hívjuk, hogy zsebleves, egyébként kuzás urpa vagy kozás sorva, ezt is Üzbegisztánból hoztuk ezt a receptet. Másnaposok álma, reggel 6-kor húsleves, ami ráadásul 12 órán keresztül készült, és ugye kétféle hús volt benne, az egyik a báránylapocka, a másik, hogy a marhaszegyből volt pár flat darabunk, és minden edénybe került egy-két flat kocka is, és ugye rendkívül kíméletesen készült ez a leves, hiszen 10-12 órát eltöltött 110 fokon a cserépedénybe, és borzasztóan koncentráltak az ízek. Ugye ez a báránylapocka egy kicsit nagyobb darab volt, ezt kiveszem, külön fölvágom hozzá, és akkor megnézegetjük itt, hogy néznek ki a zöldségek és a lé. Az edény aljára tettünk pár szem csicseri borsót is, és így néz ki a bárány lapocka 12 óra kemencében történő főzés után. És ami megkülönbözteti egyébként a magyar húslevestől, az a végén befejezésként a zöld fűszerek használata. Itt van egy kis koriander, kapor, bazsalikom és tárkony, és mindegyikből teszünk bele egy csipettel.
elérkeztünk a csomagoláshoz, a marhaszeggyel. Ugye a barbecue-ban a két legfontosabb alapkészség az az, hogy mikor csomagolunk, illetve mikor van kész a hús. A csomagolás az egy befejező művelet, becsomagoljuk a húst, és utána még visszakerül a rácsra. Ha zsírral kellőképpen átszőtt a szegyünk, jó méretű, és tudjuk, hogy kiszáradásra nem hajlamos, akkor ajánljuk kifejezetten ebben az amerikai típusú hentes papírba történő csomagolást. Ugye egy nagyon kicsit meg szoktuk ezt is spriccelni, csak azért, hogy aztán könnyebben legyen hajtható. És amire itt felhívnám még a figyelmet, hogy ezen a bárkon látszik, hogy már nincs mit többet belőle kihozni. Megérkezett a csomagoláshoz. Biztos, hogy a csomagolás nem fogja tönkretenni. A bárk, amitől nagyon sokan, akik nem ismerik a barbecue-t, tartanak, ez a sötét mahagóni szín, ez a barbecue egyik eszenciája, $10-ból 9 a bárk. Ha jó a bark, akkor minden jó lesz. És ugye erről a nyárspolgár.hu-n van egy hosszú cikk, a Barkban az igazság című kis tanulmány, mindenkinek ajánlom elolvasni. Egyébként ott azt fejtegetjük, hogy mindig szemre csomagolunk, és kézre, tapintásra vesszük le aztán a húst, de hozzátenném, hogy ebben a sütőben, a Kamado Bonóban megfigyeltem azt, hogy 82-83-nál ideális ugye csomagolni, maghőnél, ami, nézd, hoppá, 82-83-nál ideális csomagolni, és 92-nél levenni. Tehát nem igazán szeretek maghőre sütni más smokerekben, de valahogy a Kamadónál nekem bevált az, hogy 82-84 között csomagolunk, és 92-nél vesszük le a legvastagabb pontján a pointnak mérve. És a másik, hogy ugye itt ez az oldala, ahol az alja van, mivel deflektor van, és ott van egy vizesedény, egy kicsit olyan főttesnek tűnik, ami először zavart, de aztán rájöttem, hogy ez egy előny, ugyanis a legtöbben a szegyet alulról készítik túl. Sokszor látni, hogy vágjuk a szegyet, fönt még jó, és mire leérkezünk az aljára a szeletnek, ott már rojtosodik. És az, hogy bent van ez a zsírfogóedény, kicsit ilyen extra deflektor, és itt az alja nem annyira sültes, mint a többi része, igazából előny. És ugye itt is törekszünk arra, hogy a hentes papír is relatív feszesen simuljon a húsra, kövesse a húsnak a vonalát, és ugye ez azért nagyon jó csomagoló eszköz, jó minőségű marhaszegyre, meg marha oldalasra, mert a zsírt átengedi. Tehát nem annyira agresszív csomagolási eszköz, mint mondjuk hagyományosan ugye szilikonos sütőpapír plusz alufóliába szoktak csomagolni. Jó szegyet, jó marha oldalas nyugodtan lehet hentes papírba. Egy 40-50 perc múlva olyan lesz ez, mint a baklavának a tésztája, ami sziruppal van átitatva, csak ugye ez nem sziruppal, hanem csodálatos szegyzsírral lesz átitatva. Jó, és visszamegy a rácsra, és egy 40 perc múlva ránézünk, hogy hogy áll. A csülök az befejezte a smoke részét, és a következő lépés a konfitálás lesz. Ha ezt most becsomagolnánk hagyományos barbecue technikával, azért jó eséllyel kicsit húzós maradna a hús, vagy kiszáradna. A konfitálása, a csülök, ez a speciális szerkezetű hús, sokkal jobban meg fogja adni magát, és sokkal jobb lesz a textúrája. Ez nagyon fontos momentum. Jó, és ugye most mutattuk ennek a
a kamadó bónónak egyik legfontosabb előnyét, hogy ugye fel lehet szerelni edényben sütésre is, és az edény ugye nem a kövön ül, hanem a levegőben lóg ennek a kis edénytartó eszköznek köszönhetően, és hihetetlen kíméletességgel lehet benne főzni, párolni, vagy akár konfitálni, és itt most már finoman felhevített mangalica zsír is található, és a csülök darabok bekerülnek ebbe a jótékony zsírba, és megkezdődik a smoke and confi technika confi szakasza. A zsír az gyakorlatilag teljesen ellepi a húsokat, érdemes megnézni, és ugye amikor a zsír már a húsokkal együtt elkezd pötyögni, akkor majd ráteszünk egy fedőt, és szinte teljesen bezárjuk a sütőt, tehát körülbelül 195 fokon zajlik a konfitálás, és olyan 3 óra elég neki. Most már ezek a csülkök eléggé előre haladott állapotban vannak, de ez a zsírban abálás szakasz a legjobbat fogja belőlük kihozni. Következő lépés, hogy ezt a limitidet, amiben a levesek készültek, átszereljük, méghozzá kenyérsütésre szereljük fel, és megmutatjuk, hogy mennyire jól lehet a kamadó bónóban kenyeret készíteni. A kamadó bónó kenyérsütési képességeit egy régi kedves receptünkkel, a szamarkandi kenyérrel demonstráljuk. Ugye ez félig kovászos, félig élesztős starterrel indul, elég sok vaj van benne, és tej is van benne, tehát egy nagyon kicsit kalács irányba megy el, de azért alapvetően ez egy fehér kenyér, és ugye hagyományosan ezek nagyon szépen megformázott kör alakú motivumokkal díszített kenyerek. Ez kicsit egyszerűbb verzió, formakenyérbe sütjük, de azért tisztelegve a szamarkandi technika előtt kenyérpecséttel megjelöltük őket, és 250 fokra felhevítettük a sütőt, a követ. A kő alatt van egy kis edény, amiben lávakő van, berakjuk a kenyeret, zárunk fönt és lent, majd vizet öntünk a lávakőre, ezáltal egy nagyon komoly gőzrobbanás történik, és a kenyerek óriási tempóba megnőnek.
2021. szeptemberében az a megtiszteltetésért, hogy Nagy Iván barátom bevett a Sun City Szeged csapatába egy verseny erejéig, és Litvániába, Vilniusban indultunk egy KCBS versenyen. A saslik kategóriában második helyet értünk el, és egy nagyon hasonló technikával készítettük a saslikot, mint most is fogom. Ez a hús, a mai nap talán legcsodálatosabb alapanyaga, emblematikus alapanyaga a barbecue alapkurzusainknak is. Ez Iberico Lapocka néven árulják a metróba, valójában ez szerintem Iberico papszelet, tehát az oldalas tetejéről lefejtett dekli rész van becsomagolva, és ugye az Iberico az egy sonkasertés, amelynek célja a minél jobban zsírral átszőtt sonka, ezért a többi része szinte extrém zsíros, 50-60% zsírtartalmú például ez a papszelet, de annyira jó az íze, hiszen ez egy makkon tartott, pireneusi lankákon boldogan röfögve makkot zabáló sertésnek a hája, és nagyon jól kijönnek itt is a Kamado Bono előnyei, ugyanis első körben nem grillezzük, hanem citronfa forgácsot szórunk a faszérre, és majdnem szinte teljesen befolytva a sütőt, egy ilyen 130-140 fokos intenzív füstben átfüstöljük a zsírt tulajdonképpen, hogy meglágyuljon, hogy aztán könnyebb legyen gyorsan befejezni, grillezni. És akkor először a faforgács, ez citronfa forgács egyébként, szintén egy mediterrán alapanyag. És ilyen módon 6 nyársat kifejezetten kényelmesen fel lehet helyezni a Bono minimóra, és aztán le is lehet csukni. Ugye ez egész éjszaka kapott egy marinádot, és most a felrakás előtt közvetlenül sóztuk meg egy kicsit. És azért folytjuk be szinte teljesen, mert nem szeretnénk izzó parazsat alatta, csupán ezt nagyon kellemes, intenzív füstöt. Átfüstölés szakasza megtörtént, a zsírok ellágyultak, és a gyönyörű citronfa füstöt felvették a kis Iberico papszeletfalatkák, és most lekerülnek a nyársak egy pár percre, ugyanis feljebb visszük a hőmérsékletet a Kamado Bono minimóban, és aztán egy kis rápirítással fejezzük be az egészet.
sült dió íze van. Sült, rumos dió íze van. Lassan a nap végén járunk, itt az ideje egy jó kávénak, és ez pedig nem más, mint a legendás nápolyi Cucumella, ami az 50-es években még teljesen elterjedt volt, aztán lassan kihalt, de most megint van egy nosztalgia hulláma. Ugye ez átmenetet képez a kotyogós kávéfőző és a szűrős, ilyen amerikánó stílus között, mert sűrűbb, mint az amerikánó, de lágyabb, mint a kotyogós, és a fő különbség a kotyogóshoz képest, hogy benne maradnak az illóolajok, tehát kvázi egy kicsit ilyen olajos jellege van a kávénak. Körülbelül 10 órás utazás után elkészült a szegyünk. Ugye ezt egyrészt meg tudom állapítani tapintásból, sőt a tapintás a legőszintébb. Ha a flatnél is érezzük, a pointnál is érezzük azt, hogy mondjam, hogy már egy kicsit engedett, egy kicsit megadta magát, de még van tartása, akkor jó a szegy. Ezt a pontot kell eltalálni. Egyébként akkor jó, ha körülbelül olyan legvastagabb pontján a 92 fokot már eléri, és eléri. Nézd? Pont 92. És akkor kell levenni, 93 már sok, 91 még alul készült, és mondom, az emberek a keze is megmondja.
azt a pillanatot kell megragadni, mikor egyet rogyott, de még megmaradt a tartása. Öles léptekkel haladunk céljaink elérése felé. Ugye a szegy lekerült a Bono Grandéról, és egy kicsit újra szereljük ezt is. Ugye a legveszélyesebb pont a szegyzsírral teli edénynek a kivétele. És majd még ezt a készüléket takópirításhoz fogjuk felhasználni, és mutatom, hogy ez hogy működik, és ez miért olyan jó. Az egyik sütőkövet kivesszük, de nagyon kicsit megigazítjuk a szenet, mert ez még rengeteg szén. Hosszú órákig pirítgathatnánk benne a dolgokat. És van egy indirekt zónám, egy direkt zónám. Az indirekt zónába visszateszem az egyik rácsot, félrácsot pontosabban, és a másik oldalra, direktbe pedig fölhelyezzük a plancsát, ugye nagyon hasznos gyári kiegészítője a Bonónak. Ez a felület lesz a forróbb, ahol a plancsa van, és itt fogunk majd pár tortillát megpirítgatni. Jó? Tehát látod, ez az intelligens rácsrendszer szintén nagyon tetszik a Kamado Bonóban, hogy pillanatok alatt egy egészen más setupra át tudok állni. 2 perccel ezelőtt még low and slow barbecue volt, most pedig egy forró plancsa vár itt mindjárt minket. És elkészült a csülök Smoke and Confit. Itt egyébként nem mérek maghőt, de beszúrom a maghőmérőt. Ha könnyen beleszalad a húsba, akkor gyakorlatilag kész van. És itt is még egy köretkészítésre felállunk. Kivesszük az indirekt sütőkövet. És egy direkt rendszerre térünk át. Most leveszem ezt az edényt. Ezt. És hát azért ezt most egy kicsit azért megadjuk a módját.
úgymond franciásan fejezzük be. Tehát a kacsa zsírban tulajdonképpen megpuhítottuk a krumplit. Egy pici roppanóságot is kapott a burka. És most vajat hevítünk, és vajban megfuttatva fejezzük be ezt a kis parázs új krumplinkat. Kezdjük a kenyérrel, ugye ez a szamarkandi típusú fehér kenyér, ez magyar szívnek egyébként nagyon kedves és nagyon közel áll hozzá, illetve nem győzöm hangsúlyozni, hogy mennyire jól meg lehet sütni a kamadóban, tehát mind az alja, mind az emelkedés az példás. Még egy kicsit pihenhetett volna, mert ezt olyan 1 órával ezelőtt vettük le, de hát ugye haladnunk kell, hogy véget érjen a nap, kicsit még talán korai a szelés, igen, még kicsit nyugtalan a bélzet, de nagyon szép, és ugye gondoljunk abba bele, hogy ebben egyébként vekninként 60 g vaj is van a tésztában, tehát szinte már kalácsba hajló stílusú tészta, és micsoda könnyedsége van ennek a kenyérnek, micsoda bársonyossága és bája, szóval ez szuper. És a 2. pontunk, az pedig kérem szépen a csülök Smoke and Confit, ami, hát ugye először is, ami csodálatos benne, hogy a konfitálás ellenére megmarad a bark. Tehát mindenképpen barbecue technikának minősíthető, hiszen barkkal fejezzük be az ételkészítést. Ennyi elég lesz. És azt szeretném itt bemutatni, hogy igazából ez nem is, az se jó szó, hogy tépett, hanem ezt lemezeire kell szedni. Olyasmi ez, mint valami tőkehal, mint valami konfitált tőkehal, ilyen fantasztikus lemezekre szedhető, és belül minden egyes ilyen lemezdarab ilyen csupa szaft. Tehát az egyik legkomolyabb újítása ennek az évnek, meg a kurzusoknak, hogy bevettük ezt a Smoke and Confit technikát, és nagyon sokan bajlódnak a csülökkel, barbecue technikával, én azt mondom, hogy igazából teljesen fölöslegesen, mert ezzel, ez fél barbecue, de hát több benne a barbecue, mint a nem barbecue, egészen különleges eredményt lehet elérni. És hát ugye ez a kenyérrel és a zsírral is nagyon jó, de ha megnézzük ezt a rendkívül kellemes krumplit, akkor úgy is el tudok képzelni egy álomvillát, hogy húskrumplival. Azt egyet te kóstolod? Jó, nézd csak. Ez közelről nagyon javaslom. Nézd. Tehát ezt a textúrát, ezt a smoke és konfinak köszönhetjük. Egészen parádés. És az sem szégyen, hogy ezzel a frissen kisült kenyerünkkel
egy kicsit akár a zsírjába is beletunkolunk. Hát, ez az ételkészítés nagy ünnepe. Másfél órát pihent a szegyünk, ami azért valljuk be, egy szegynek még édeskevés az üdvösséghez. Sokszor mondják, ideális esetben ugyanannyit pihen a szegy, mint amennyit sült. Hegymászó analógia, lassan kell felmenni a hegycsúcsra, de még inkább lassan kell lejönni róla, mert lefelé többen meghalnak, mint fölfelé. Hát a másfél óra után felvágott szegy, tele van ilyen videókkal az internet, hogy fölvágják és dől belőle a lé, és még rá is játszanak, hogy dől belőle a lé, holott, hogyha az ilyen austini, texasi helyek Insta oldalait követjük, akkor ott meg azt látjuk, hogy mivel tizenvalahány órákat pihentek a szegyek, mikor felvágják, semmiféle nedvesség nem folyik belőlük, hiszen a rostokba visszarendeződött minden. Hát most itt ebből inkább folyni fog a lé, ez most az a verzió lesz. És a másik, hogy barbecue kurzusokon nagyon sokszor a szeggyel fejeztük be a napot, és azt vettük észre az embereken, hogy hiába várták leginkább a szegyet, az már nem elég izgalmas, hogy akkor fölvágjuk a szegyet, és akkor tessék itt egy szelet. És éppen ezért újítottuk azt be, a Valentina's Tex-Mex, ami egy austini hely, mexikói származású család, és általában a nagy Franklinnek is a kedvenc helye hétvégente, akik amerikai stílusba sütnek barbecue-t, többek között szegyet, de nagyon gyakran ilyen napi ajánlatban mexikói kreációként kínálják, és hát láttunk egy ilyen YouTube videót, nagyon megtetszett, és ami most következik, az a brisket taco, szegy taco, Valentina's Tex-Mex által inspirálva. Cuando el enojo aumenta, el árbol se cortará, se cortará. El río fluye, nunca solo está, no solo está. El río fluye, nunca solo está. Köztudottan a világ legjobb
begyújtó eszköze fatüzelésű barbecue sütőkhöz. 2,5 tonnás smokereket ezzel gyújtják be, úgy ég, mint a rakéta, hogy ez a szeggyzsírral gazdagon átitatott papír. És először is kezdjük a szegy megszegésével. Ugye ameddig a flat része van fölényben, vagy dominanciában, addig így vágjuk a szegyet, és onnantól, ha a point dominál inkább, onnantól van egy 90 fokos vágási irányváltás. Ugye először, sokszor úgynevezett burnt ends-ekből vágnak a szegyből, amik ilyen jócskán túlkészült darabok, de hiszen így kiállnak a sütés során mindvégig, és egészen ropogós és ízben hihetetlenül koncentrált az a bark, ami ott található. Ezt szokták úgy is hívni, hogy Pitmaster's Privilege. És ugye az kapja ezt meg, akit arra Pitmaster méltónak talál. És akkor én sokszor először ezeket a burnt ends-eket vágom le a szegyről, és elteszem külön, készülve a felhasználásukra. És a tipikus első vágás a szegynél, körülbelül ott, ahol a point kezd dominanciába fordulni, ott van egy kettévágás, és ilyenkor szokták megmutatni. És igen, oda néz, hogy folyik belőle a nedv, ami ugye helytelen, hiszen azért folyik belőle a nedv, mert még nem pihent eleget. De ennek ellenére így ránézésre úgy látom, hogy a sütési fok és mérték az viszont jó, és akkor ugye az első vágás az inkább a pointból szokott lenni, hiszen aki új a barbecue-ban, annak ez a point a legnagyobb élmény, és mindenki, amikor ilyen texasi videókat lát, amire leginkább vágyik először, az egy pointnak a kóstolása. Ugye látszik még nagyon az agresszió, tehát kellett volna még neki pihenni, visszarendeződni a rostoknak, de egyébként így a sütési fokozat és mérték az jónak mondható. Körülbelül 3 olyan szelet van az egész szegyben, ahol a point és a flat az teljesen szinkronban van egymással. Nagyon gyakran így is fotózzák a szegyet. Tehát látod, ez itt a point rész, ez itt pedig a flat rész, teljesen szinkronban. Nagyon gyakran úgy is hívják, hogy aki a sorban áll, és ezt kapja, annak szerencséje volt. És ugye megint még egyszer, ugye a szegyteszt az ez szokott lenni, hogyha az ujjunkra tesszük, akkor lágyan esik, de még nem esik szét a hús, viszont húzásra finoman szakad. Jó? Tehát általában ez az az állag, ami nagyjából célul ki lehet tűzni egy ilyen barbecue sütés során. És akkor szeretném megmutatni a koncepcióját a Valentina's Tex-Mexnek, a szegytakót. Ugye először is van frissen pirított kukorica tortillánk. Az első layer az egy habanero mango aioli. A 2-es az egy házi guacamole. A 3-as az házi szalsza. Ezen a ponton egy kevés cheddar, egy szelet point, és egy-két burnt ends. A 6-os az egy maple chipotle barbecue szósz. Végül pedig egy kis lila hagyma, koriander, frissen facsart lime, és egy-két friss zöld chili. Jó?
Tehát ez egy taco frissen a pitről, a Valentinas Tex-Mex Tribute. No solo está, el día fluye, nunca solo está, no solo está. Franco y fiel, no tiene fronteras y no maldad. Mi amor es franco y fiel, no tiene fronteras y no maldad. El río fluye, nunca solo está, no solo está. El río fluye, nunca solo está. No solo está.